Sziasztok! Hát jön ma egy meal prep, ugye? Ennyi, nem ennyit, hanem még ennél is több, ugye most nagyon kánikula van, ennél is több üdítőt, vagy hát ilyen házi készítésű gyümölcsös limonádét fogunk elrakni a férjemnek. Kriszti vagyok, az életfűszeres, és 2007 óta foglalkozom egészséges étellel, élettel, házon kívül és belül. Mindegyikben van uborka, málna, kicsi áfonya, citromlé, természetesen sztíviával édesítjük, és van benne méz is, mert az ad természetes cukrot a kis szervezetünknek. Amúgy sziasztok! Szóval most csak egy ilyen gyors videó, nincs is most állványom meg semmit, csak gyorsan meg akartam mutatni nektek, hogy mit rakok össze a férjemnek, úgyhogy itt van most 2 óra, elmegy, este fog valamikor hazajönni, kánikula van, nagyon meleg, 40 fok, és hát ugye csak itthoni étkezés vagy ételeket visz, úgyhogy ezt megmutatom, és előjáróban ne felejtsetek el inni. De nem mindegy, hogy mit iszunk. Vizet iszunk, nem sima vizet iszunk. Legalábbis mi nem sima vizet iszunk, mert ugye, ha belegondolunk, akkor a kórházba, ha valaki bekerül, mi az első dolog? Meg se kérdezik, hogy nem tudom, mi baja van. Az első dolog, hogyha látják, hogy nem csak járóbeteg és nem tudom, kisebb dolga van, akkor rákötik az infúzióra, abba pedig ilyen sós, különböző dolgokkal tele van az a infúziós tégely vagy tartály. Na, hát igazából ezért van, mert ugye a mi bennünk lévő víz is sós, különböző ásványi anyagos oldat. Tehát a sima víz az egyszerűen csak átfolyik, átszalad. Ez Barbara O'Neill is, meg nagyon sok ember már elmondta, Anthony William is, hogy a sima víz nem tud kapcsolódni a mi szervezetünkhöz, nem a szervezetünkhöz, hanem az egész működésünkhöz. Viszont, ha teszünk bele egy kis citromlét, egy kis uborkát, tehát elektrolitos lesz, élővé válik, egy pici só, nagyon fontos, egy pici só, sokat izzadunk ugye ebbe a melegbe, úgyhogy ugye meg is mutatom mindig, és csinálom. Ja, és nagyon fontos, hogy isteni finom legyen, itassa magát, nagyon-nagyon fontos, hogy szép is legyen, szexi is legyen, ízes is legyen, és úgy gördüljön lefele. Túl sokat sem jó inni, mert megterheli a vesét, egyszerre nagy zúdul le, de egy jó fél pohár víz, ugye nem mindegy, hogy kisebb hölgyről van szó, vagy egy nagy 2 méteres férfiről 100 kilóval, mindenki gondoljon mi a maga mérete, hogy nyilván annyit is annak megfelelően izzadunk. Amennyiben érdekesnek találod a videókat és a tartalmakat, akkor ne feledkezz meg arról, hogy a videó alatt, a leírásban mindig találsz valami érdekességet, akár egy receptet, akár egy ajánlást, videóajánlást, ugye egyre bővülő kínálattal lehet hozzám jönni konzultációra, vagyis feliratkozni rá. Ajánlok mindig valakit, vagyis hát, hogy nem mindig, de legtöbbször ajánlok szolgáltatást, vagy valamilyen dolgot, ami nekem bevált, vagy használom, és jó róla a véleményem. Ugye itt vannak ezek a gyönyörűségek, ugye gyönyörűen így be is díszítettem ezekkel a citrusokkal, úgyhogy mindegyiknek az alapja a citromméz és pici stevia, és akkor azokba rakunk bele isteni finom cukkinivel, uborkával, málnával, eszméletlen finom, úgyhogy ez az innivaló, illetve ennél még többet is fog inni vélhetően, úgyhogy ez egy zapkása, így látjátok, hogy így rakjuk össze, amennyire lehet üvegbe igyekszünk, de ugye az annyira nehéz, hogy hát mégiscsak kell használjuk ezeket általam abszolút nem kedvelt még így, hogy PP-s dobozok, így se szeretem őket, mert csak hát műanyag, és csak belemegy valamennyi, nem, attól függ, hogy milyen hőmérsékletű mikroműanyag. Szóval ez egy zapkása, el van készítve, tök egyszerű, pici vízbe megfőzöm, édesítem fahéjjal, házi készítésű narancshéj, ugye, ha bio a citrom meg a narancs, és ezt már sokszor elmondtam, és jól megpucoljuk, már mint vegyszermentesítjük, akkor fel lehet használni a héját, én azt leszoktam hámozni, darálni, és egy pici vaníliával összekeverem, és ezeket az ételeket ilyennel ízesítem, tehát fahéj, narancshéj, stevia, méz, ilyenek vannak benne, még néha tonkababot is rakok bele, és akkor éppen ami itthon van gyümölcsel, ez most ugye málna, áfonya, ezeket mi nagyon szeretjük, és hát juharszirup, és van benne csomó banán, úgyhogy ilyen ételekkel fogyunk most már 92
kiló körül jár a férjem, szóval degeszre esszük magunkat, és így is fogyunk, és egyre jobban vagyunk tőle. Ez pedig egy krumplipüré, megcsináltam a párolt krumplit, ugye én nagy adag párolt krumplit csinálok, hát most nem mutatom meg a konyha másik felét, de megmutatom. Ugye itt van, ez egy hatalmas nagy lábos, 10 literes, megfőztem egy nagy adag párolt krumplit, és akkor ebből kivettem, és abból csináltam a párolt, vagyis a krumplipürét. Na, itt van a krumplipüré, a fasírtot úgy csináltam, hogy lereszeltem egy már unatkozó cukkinit, hogy raktam hozzá fokhagymát, hagymát, ezt megdinszteltem, minden teljes mértékig zsiradék nélkül, picit hagytam, hogy lekapja, azt pici vízzel felszedtem, ezt megcsináltuk egy párszor, ugyanúgy megvan ez a finom édeskés hagymás ízvilág, hozzátettem hajdinalisztet, meg a párolt krumpliból két kisebbet, ugyanúgy csináltam belőle ilyen kis cukikat, és a köles lisztet is én csinálom, és amikor a lisztet csinálom, visszamarad a dara, abba beforgattam, és akkor így ez lett, kisütöttem airfryerbe, mert az sokkal gyorsabb, és hamarabb megvan egészségesebb, úgyhogy ez így, ezt az uborkoseletet pedig minden héten egy nagy adagot eszünk meg, fokhagymás, citrommal készítem, és isteni finom, hűsítő, üdítő, és hát ebből a gyönyörű barackból is, amit tegnap sikerült szereznünk, teljesen bio, ebből is fog elvinni, meg még kap még pluszba banánt, úgyhogy egész rohadt, nagyon durván meleg van, szóval nagyon meleg van, és még pakolni is fog, ezeket fogja enni, hogy legyen folyamatosan kalória is, meg ne legyen stresszbe a szervezete, hogy éhes lesz. Szóval direkt meghagyok mindent úgy, ahogy van, életszerű dobozba van, elmondom, hogy nem mindent üvegbe pakolok, bár szívem szerint abba tenném, de akkor a táska se bírná el ennyit, úgyhogy most ez a pár dolgot készítettem el. Egyébként ezt is ebédeltük, nem régen fejeztük be, és egészen ez idáig ittuk, az Árpi csinálja az ellerlét, és utána megisszuk a zöld turmixot, és gyakorlatilag, egészen reggel, még mielőtt elkezdünk bármit, ugye a citromos, langyos citromos víz, utána negyed óra, fél óra múlva a zellerlé, közte a jeges arcfürdő, én közte tornázom. Kérlek, ha még nem tetted meg, akkor lájkold a videót, meg iratkozz fel, ebben támogatva a munkámat és a csatornát, illetve ebben te is hamarabb kapod meg a videókat. Köszönöm! Nem is folytatom, mert nem erről szólt a videó, ez csak így betekintés, nem akarok lesokolni senkit. Na, puszi voltam, Kriszti az életfűszeres. Sziasztok!